Szia, bumburnyák! Kaparsz? Azt hiszed, te vagy a Schumacher? Feszítesz, mint a te húgyoztad volna a golfáramot? Mi ez a két gokárt? Csak nem Mercedes? Az anyja. Már verdákat is gyártanak. Mondd, a fricek fogadnak dohányba? Vagy az nem kóser? Bár úgyis én nyerek. Adj egy rongyot. Nem jobb, ha kiszállok? Nem, dehogy. Majd meglátod, hogy rácsapnak. Ez itt a tét. És az kapja meg, aki győz. És az győz, aki meg tud előzni. Van rá 2 köre, 1 meg 1. Eddig tudtok számolni? Köpünk a dohányodra. Az összeg azért bagó, mert ugye nekem is vannak elveim. Vesszenek a nyúlbéla turisták. Mi van, te spenót huszár? Hé, koma, figyelsz? Kukancs néha a tükrödbe, hát ha mögötted leszek. 1 körről lehet, hogy 2 verek rád, ha? Csipém. Köszönjük! Kotrúgy innen. Gyorsan. Hát, nagyon örültem, de megyek a műhelybe, mert nem úgy gyorsul a szekér, ahogy szeretném. A visszavágó mikor legyen?